Hello, sziasztok! Ha Jeep Wrangleretek van, és a JK típus, ez például 2009-es, akinek Jeepje van, az tudja, mi ez a JK. A JK típusnál van egy ilyen probléma, hogy a váltó semmit nem csinál, nem mozdul. Tegnap még beindítottam, betettem lükvercbe, elindultam vele, és onnantól kezdve csak lükvercbe volt hajlandó menni. Nem lehetett semmit a váltóval csinálni, se üresbe, se egyesbe, semmibe nem ment, és leállítottam, és azóta be se indul. Úgyhogy itt van egy olyan egyszerű megoldás, amit megmutatok nektek, hogy nem kell szerelőhöz vinni, nem kell $100, $1000 rákölteni. Egy $10 kis alkatrésszel meg lehet oldani a problémát, már mutatom is nektek. Oké, tehát van a váltód, ez mozgatja a váltókart, és ennek a közepéből egy kis, hát bushingnak hívják, egy ilyen, nem tudom, alátét, vagy mondjuk magyarul, ezt kell kicserélni egy újra. Itt van az új, ez az átlátszót kell oda behelyezni, ez a part number, ez egy $10 alkatrész, és megpróbáljuk ezt ide behelyezni, kicserélni, és akkor elvileg működni fog a váltó, nem kell szerelőhöz vinni, lássunk hozzá. Hát ez nem volt egyszerű, 2 órámmal beletelt, míg ezt bele tudtam tenni ezt a középre, úgyhogy most ezt vissza kell raknom oda a helyére. Lehet visszaszerelni azt a kis kart, amivel bele kellett tennem azt a pöcköt, hogy nem volt egyszerű, és most megnézzük, hogy működik-e a váltó. És nézzük, indul a Jeep, működik a váltó. Menjünk egy kicsit hátra. Wow, működik, ennyi.